Sziasztok! Nagyon örülök, hogy itt vagytok. Ma azt fogjuk megnézni, hogyan is mesélhetünk a munkahelyi napunkról. Egyszerűen persze. Vágjunk is bele! Emlékeztek még? A legutóbb a reggeli rutinról volt szó. Felkeltünk, kávéztunk, és aztán, hát persze, a legtöbbünknek jön a munka. Nézzük is meg, hogyan beszélhetünk erről magyarul. Szóval a mai terv az, hogy megtanuljunk pár nagyon hasznos mondatot, amivel leírhatjuk a napunkat a munkahelyen. És ne aggódjatok, minden szuper egyszerű lesz, tényleg teljesen kezdőszinten maradunk. Rendben, akkor induljon a nap. Kezdjük a legelején. Hogyan is mondjuk azt, hogy mikor kezdődik a munka? Na, itt is van az első mondatunk, figyeljetek, én mondom, aztán ti jöttök. Jó? 9 órakor kezdem a munkát. Most ti. Szuper, ez angolul annyit tesz, hogy I start work at 9 o'clock. Na de nézzük meg, hogyan is épül fel ez a mondat, mert ez a lényeg. Bontsuk ketté, ahogy a táblázat is mutatja. Az első rész 9 órakor. Ez ugye az, hogy at 9 o'clock. A második fele pedig kezdem a munkát, vagyis I start work. És itt van egy pici, de fontos dolog, látjátok a T betűt a munka szó végén. Munkát T, ez a tárgyrag, ezt mindig oda tesszük, ha valamit csinálunk. Én kezdem, mit? A munkát. És ez az órakor egy igazi kis csodaszer a magyarban. Tök egyszerű. Ha meg akarod mondani, hogy valami hány órakor történik, csak fogod a számot, és a végére bigyezted, hogy kor. Például 7 órakor, vagy 1 órakor. Ugye milyen könnyű? Oké, szóval beértünk a melóba. De hát nem csak ülünk, hanem dolgozunk is, igaz? Lássuk, mik a tipikus feladatok. Jöhet a következő mondat? Figyeljetek! Sokat írok a számítógépen. Most ti? Jó. Ez angolul így hangzik. I write a lot on the computer. Nézzük ezt is közelebbről, ahogy itt látjátok. Sokat írok. Ez az, hogy I write a lot. Aztán a számítógépen, vagyis on the computer. Ez is teljesen logikus, nem? És itt van még egy kis segítség, egy minta, amire érdemes figyelni. Látjátok az írok szó végét? A -K betűt? Na, ez a -K nagyon gyakran azt jelenti, hogy én csinálom a dolgot. Tehát írok az az, hogy én írok. Figyeljük majd ezt a többi mondatban is. Következő feladat. Mondjátok utánam, gyakran beszélek telefonon az ügyfelekkel. Na, észrevettétek, beszélek. Itt is ott van a végén a ka. Ez a mondat pedig azt jelenti, I often speak on the phone with clients. És hát persze, mi más történik egy irodában? E-mailek mindenütt. Ismételjük együtt. Sok e-mailt kapok és küldök. Szuper, látjátok? Kapok, küldök. Mindkettő végén ott a t-rag, tehát én csinálom. És figyeljetek, itt van megint a t-rag, e-mailt. Mert az e-mail a tárgy, amit kapok és küldök. Oké, akkor egy gyors összefoglaló, hogy miket is csinálunk. Tehát írunk a gépen, beszélünk telefonon és e-mailezünk. Eddig minden tiszta, ugye? Szuper! Na de hát egész nap csak dolgozni nem lehet. Kell egy kis szünet is, nem igaz? Nézzük, hogyan beszélünk erről. Ez egy nagyon fontos mondat, figyeljetek a kiejtésre. Kávészünetet tartok délelőtt 10-kor. Próbáljátok meg ti is. Nagyon jó. Ez angolul annyit tesz, hogy I take a coffee break at 10 in the morning. Ebben a mondatban a kulcsszó a szünet. Jelentése break. És ez egy szuper hasznos szó. Használhatjátok máskor is, például ebédszünet.
vagy hogyha kértek egy 5 perc szünetet. Ezt jegyezzétek meg! És ahogy telik az idő, lassan elérkezünk a nap végéhez. Hogyan is mondjuk azt, hogy vége a munkának mára? El is érkeztünk a nap végéhez, itt az utolsó mondatunk mára. Mondjátok velem együtt, délután 5 órakor befejezem a munkát. Ez azt jelenti, I finish work at 5 in the afternoon. És jöhet a jól megérdemelt pihenés. Jól van, most, hogy megvannak a darabkák, rakjuk össze a képet. Hallgassuk meg az egész történetet egyben, hogy lássuk, milyen szépen összeáll egy teljes munkanappá. Látjátok, így áll össze a napunk. Figyeljetek, elmondom még egyszer az egészet, szépen lassan, magyarul. Hallgassátok csak. 9 órakor kezdem a munkát. Sokat írok a számítógépen. Gyakran beszélek telefonon az ügyfelekkel. Sok e-mailt kapok és küldök. Kávészünetet tartok délelőtt 10-kor. Délután 5 órakor befejezem a munkát. Szóval mi a mai nap legfontosabb tanulsága? Az, hogy most már van 6 teljes, kész mondatotok, amivel el tudjátok mesélni, milyen egy napotok a munkahelyen. Hát nem szuper? Ez egy fantasztikus alap, amire építhettek. Gratulálok! És akkor most ti jöttök. Itt a mai házi feladat. A kérdés, és te? Mit csinálsz a munkahelyen? Próbáljátok meg leírni a saját napotokat a tanult mondatokkal a kommentek között. Nagyon kíváncsi leszek. Köszönöm, hogy ma is velem tartottatok. Sziasztok!